Vajtata. Igen. Végül vagy Az Ászló-kupa másik döntőbe jutott csapata a HSC, akinek csapatkapitánya Pap László. Megkérlek, Laci, hogy mutassad be egy kicsit a csapatodat. Hát a csapatunk az körülbelül 8 éve játszunk így együtt. Néha vannak kisebb-nagyobb változások. Budapest 7. keleti bajnokságában játszunk, a FIFA ligában. Annyi különbözős van az ottani bajnokságban az itteni között, hogy az 4+1-ben megy, és nemzetközi FIFA szabály szerint. Először indultok ilyen vidéki tornán, tehát Budapesten kívül máshol is játszottatok már, és értetek el más eredményeket? Sopronba ide lejárunk, minden évben 3 éve negyedikek voltunk, ezt most sikerült egy kicsit megfejelni, de szoktunk egy évben 6-8 vidéki tornán is, nem úgy váltakozó sikerrel. Hétközben gyakran szoktatok-e találkozni, és hányszor szoktatok edzeni? Az edzéseken általában mit szoktatok gyakorolni, azt szeretném még kérdezni, illetve azt, hogy ennek a csapatnak, a ti csapatotoknak mi az erőssége szerinted, hogy ide a döntőbe el sikerült jutnotok? Hát per pillanat a jelenlegi felállásunkban, mivel 2 igazolt játékosunk nem tud itt lenni a hétvégi bajnoki fordulók miatt, így a biztonságos védekezést tudjuk választani, és a kontrákra építünk. Sopronból a focin kívül más emlékeket is visztek-e haza a sörsátorban, gondolom megfordultatok ti is? Igen, meg részemről én itt voltam katona, 83-ban, tehát nekem onnan is vannak ilyen emlékeim. Meg kellemes, szép hely Sopron, szeretünk ide lejönni. Még annyit mondjál el, hogy a HSC név ez tulajdonképpen mit jelent? Mint mutatja az emblém, heteroszexuál klub. Igen, köszönöm szépen a beszélgetést. Kérlek. Én köszönöm. Jó van. Következik a 6. alkalommal megrendezett Ászló-kupa kispályás labdarúgó torna döntője, amelynek bal szélén piros-fekete csíkos mezben a budapesti HSC gárdája látható, jobb oldalon pedig a Dunaújvárosból érkezett Pap György SE legénysége áll fel a döntő küzdelméhez. Az ország legtöbb csapatát indító kispályás labdarúgó torna döntőjén vagyunk tehát, ahol 3 napos küzdelem sorozat végén jutottak el a csapatok ide, a mai vasárnap déli döntőbe, ahol a nagy meleg nagyon megkínozta a játékosokat, és legalább 8 mérkőzésen kellett sikerrel részt venniük a csapatoknak ahhoz, hogy ide a döntőig eljussanak. Most a bíró éppen azzal kapcsolatban intézkedik, hogy a közönség egy kicsit a vonalaktól távolabb húzódjon, hiszen valószínűleg óriási küzdelemre lesz kilátás itt az Ászló-kupa döntőjében. A zöldmezes Pap SE indította el a labdát. Ők egy borzasztó nehéz elődöntőn verekedték túl magukat, hogy ide a döntőbe eljuthassanak. A tornán már nagyon régóta résztvevő és nagyon szép eredményeket elérő Nagykanizsai tip-top csapatát verték ki. Úgyhogy a mérkőzésen először az első percekben megszerezték a vezetést az elődöntőn, majd nagy nehezen tartották végig az 1-0-as vezetést. A rutinos nagykanizsaiak azonban a mérkőzés végén egyenlítettek. 7-es rúgásokkal azonban tehát a zöld mezben játszó Pap SE jutott a döntőbe. A másik oldalon a HSC gárdája látható, ők a legsportszerűbbnek ítélt csapatot, a Baji Sissi együttesét verték ki az elődöntőben 1-0-ra. A 4-es számú Pap SE játékos passzolja vissza a labdát, a
A 8-as számmal játszó csapatkapitány Evele Imre azonban elvétette. Hatalmas tűzijáték alakul ki a budapesti HSC kapuja előtt, azonban a HSC védői rendre jól avatkoznak közbe, mindig odaérnek az utolsó pillanatban, és most is éppen szögletrúgás következik. Tehát a 8-as számú Evele Imre, a Dunaújvárosiak csapatkapitánya végzi el a szögletrúgást. Nagy a helyezkedés a kapu előtt, ismét egy ellőtt labda. Polánszki volt, aki az előbb elsütötte, most a 9-es számú Nagy Attila nézeget. Úgy tűnik, hosszú előreívelgetésekkel próbálkoznak, bíznak a csatárok magassági fölényében. A jól megtermett 6-os számú Balogh Csaba itt a bal oldalon, a Dunaújvárosiak közül. Itt ezen a mérkőzésen is kitűnik a kispályás labdarúgás sajátossága, hogy nem nagyon tartják be a játékosok a posztokat, hiszen aki balhátvédet játszik, az sokszor a jobb szélen is feltűnik, mint például most Balogh Csaba, aki visszapasszolja a labdát társának, Polánszki Ferencnek, hogy a szabadrúgást elvégezze. Most az első percekben tehát a Dunaújvárosiak szorongatnak, igyekeznek döntő gólt szerezni a mérkőzés első perceiben, éppen úgy, mint az elődöntőben. Most azonban kitörnek a budapestiek, és egy hatalmas helyzetet hagy ki a 12-es számmal játszó Pap. Tart tehát a Dunaújvárosiak nyomása. Most hátul passzolgatnak, egy kis bizonytalanság a védelemben. Nem is tudta pontosan továbbítani a labdát Nagy Attila, kirúgta az oldalvonalon túlra, most a HSC szedheti össze magát. A játékosok közben egymást szépen elhelyezik, szoros emberfogással játszanak a hátvédek, most középen alakul ki nagy harc, a Hóri Horgas Balogh fejelte vissza társának Evelének, Evele távolról eldurrantja a labdát, ismét egy helyzet. Azonban a 6-os számú Latorci Zsolt kifejelte a labdát. Ismét Dunaújvárosi szöglet következik. Egy lövőcsel után hátra továbbítják, elfejeli azonban a labdát a budapesti hátvéd. Folytatódik ismét a Dunaújvárosi nyomás. Megszerezték a labdát a budapestiek. Jobb szélről indul a támadás. A lelkes budapesti szurkolótábor itt mögöttünk szüntelenül biztatja a piros-fekete csíkos HSC gárdáját. Stefanovics István, a budapestiek középhátvédje passzolt előre. Nem sokáig tartják a labdát, elveszítette a tornacipőjét a 6-os számú Balogh Csaba, így aztán már nem volt sok esélye arra, hogy a támadást pontosan tudja befejezni. Gyorsan ki is lőtte a labdát az alapvonalon túlra. Részben a nagy meleg, részben a sok-sok mérkőzés után most már ezen a mérkőzésen a játékosok mintha kevésbé játszanának tudatosabban, inkább megpróbálják az utolsó erőtartalékokat is mozgósítani. Itt a döntőben tehát inkább most már az idegek, az akarat csatáját láthatjuk. Ismét Evele lágyan középreivel, most is elfejelik a labdát. Megszerzik azonban a zöldmezes dunaújvárosi védők. Polánszkinál a labda. Ismét egy magas előreívelés, most pontos volt a labda. Balogh István elől azonban tisztáztak a budapestiek. Ki tudja, hányadik szögletrúgás következik most már a dunaújvárosiak számára. Szorongat tehát a zöldmezes gárda. Nem nagyon találják el azonban még a labdákat, inkább fölé vagy mellé pufogtatnak. Balogh tör előre a bal oldalon. Most már őt is szerelték. Jobban figyelnek most már a Hóri Horgas Balogh Imrére, nem engedik egyedül kitörni. Weber végzi el a bedobást. Ő kapja vissza a labdát. Középre száll a labda.
ott szépen lekezeli az 5-ös számú Kékesi, továbbítása azonban elhal a Dunaújvárosiak kapusának kezében. Ő egy hosszú kidobást választ, pontatlanra sikerült. A bíró szabálytalannak ítélte a bedobást, így a másik csapat hozhatja játékba a labdát. Evele Imre, a Dunaújvárosiak csapatkapitány egy hosszú bedobásra készülődik. Bent nagy a lögdösődés. Szinte minden játékos a budapestiek kapuja előtt tartózkodik, nagy az izgalom, nagy a helyezkedés. Végül hosszúra sikerült a bedobás. Balog már csak csúsztatni tudott. Meglódulnak a budapesti csatárok, a hátvédek azonban alig-alig találnak olyan helyet, ahová tudnák passzolni, hiszen nagyon szorosan fedezik az embereket a dunaújvárosi hátvédek. Most is nagy sikerrel szereltek. Középen Tamás István helyezkedik, Stefanovics István dobja el a labdát most. Ő is egy hosszú bedobást választ, és az 5-ös számú Kékesi Attila jól rádől ugyan a labdára, azonban nagyon kisodródott már, így nem csoda, hogy a kapu mellé talált. Nem nagyon alakul ki folyamatos játék, nagyon szoros emberfogással játszanak a csapatok, alig-alig bontakoznak ki. Most ismét a középcsatár felé szállt az előreívelt labda, ketten is megtámadták őt azonban a dunaújvárosi védők közül, így aztán reménytelen volt számára a labda megszerzése. Nagy Attila középre laposan, helyet csinál magának a 4-es számú Balog István, őt azonban egy kicsit el is rántották. Most ezekben a percekben szépen feljöttek a budapestiek, most egy ígéretes helyzet, a 3-as számú Stefanovics István közelről azonban a jobb alsó sarok mellé bombázott. Az első nagy helyzet az Ászlókupa döntőjén, amikor a jobb szélen egyedül kitörő Stefanovics tehát alig-alig talált a kapu mellé. 0-0 tehát az Ászlókupa döntőjében, az első félidőben járunk, 2x15 percig tart ez a találkozó, és abban az esetben, hogyha döntetlen eredmény születik, akkor 7-es rúgásokkal döntik el a találkozó sorsát. Jobb szélen birkóznak a játékosok. Weber György igyekszik a dunaújvárosi csatárt szerelni. Olyan sokan voltak ott hátul, hogy sikerült szerelniük. Az előretörés, a kontra azonban most nem sikerült. Egy gyors ellentámadás a dunaújvárosiak részéről, birkózás ott a középpályán. Aztán most egy kicsit megnyugszanak az indulatok. Egy távoli lövés, amely azt hiszem nagyon-nagyon elkerülte a kaput, nem nagyon veszélyeztette a félpályán túli lövés a budapestiek kapuját. Három csatárral támadnak a csapatok, mint a két részről. A védők azonban elég éberek ahhoz, hogy könnyen lefüleljék ezeket a kísérletezéseket. Nagyon szoros az emberfogás, nagyon jó a védekezés. Tehát ahogy a mérkőzés előtt a budapestiek csapatkapitánya el is mondta, ők is elsősorban a biztonságos védekezésre építenek. Dunaújvárosi bedobás következik. Szokás szerint ismét Evele Imre végzi el. Imi, nem kell a hosszú! Balogra nagyon sokan vigyáznak. Egyedül marad azonban a másik oldalon játékos társa, ő hozzá azonban nem ér el a labda. Öblöges meg! Középen nagyon nehéz helyzetet kialakítani, hiszen nagyon szorosan védekeznek a csapatok. Most egy budapesti ellentámadás, visszaérkeznek azonban a dunaújvárosi védők, és Evele szerel. Stefanovics kezében a labda. Három budapesti csatár is a dunaújvárosiak kapu elé. Lapos bedobás után Stefanovics küldi el a labdát. Nem sikerült azonban jól rádülnie, így az magasan a kapu fölé szállt. Hajtanak, igyekeznek tehát a csapatok, és itt a
pályán, ahol már a fák egy kis árnyékot is adnak, már nincs olyan nagy meleg, nincs olyan óriási meleg, mint a többi mérkőzésen volt. Tehát egy picit jobban koncentrálhatnak a játékra, és nem kell annyira a meleggel törődniük. Nagyon elfáradtak azonban már a játékosok, amíg ide a torna döntőjébe eljutottak. Szemenyei József, a Dunaújvárosiak kapusa hatalmas bravúrokat művelt az elődöntő mérkőzésen, és ő volt az, aki a 7-esből egy sikeres 7-es rúgással a csapatát a döntőbe juttatta. Tehát nem csak nagyon jól véd, hanem biztos lábbal rúg is Szemenyei József. Mintegy 10 méterre a budapestiek kapujától készülődik szabadrúgáshoz. Balog István, a Dunaújvárosiak védője, balra passzol, visszakapja a labdát, kapura igyekszik továbbítani, ott azonban olyan szorosan fedezik a labdát a budapestiek, hogy nem sikerült a kapu elé ívelnie. Kékesi Attila testéről az oldalvonalon túlra pattant a labda. A budapestiek igyekeznek egy picit lassítani a játékot, aztán egy gyors ritmusváltással, hol a jobb, hol a bal szélen, vagy éppen középen egy kitöréssel kísérleteznek, és a hátvédek pontos labdákkal igyekeznek indítani társaikat. Úgy látszik azonban, hogy a Dunaújvárosiak nagyon jól ismerik már ezt a taktikát, és nagyon jól fel is készültek a HSC-ből. Ennek ellenére az első félidőben tehát egy igazán nagy helyzet alakult ki, és ez a budapestiek helyzete volt, amikor játékosuk közelről mellé durrantott. Kiegyenlítettek tehát az erőviszonyok, egyik csapatról sem mondható el, hogy a másik fölé kerekedett volna, hol itt, hol ott alakulnak ki kisebb-nagyobb helyzetek. Döntő fölénybe tehát egyik csapat sem tudott kerülni. Most ismét egy kitörés a jobb oldalon. Stefanovicsot lökték fel. Van még erő a csapatokban. Ez meglátszik ezekből a villámgyors elszáguldásokból is. Egy szabadrúgás, amely lepattant a védőről. Elől középen kitört a 6-os számú dunaújvárosi játékos, Balogh Csaba, nem vette őt azonban észre játékostársa, így aztán csak egy bedobáshoz jutottak a dunaújvárosiak. Az első félidő tehát az Ászló kupa döntőjében, és még mindig nem esett gól a mérkőzésen. Egy hatalmas Evele bedobás következik, most kicsit laposabban szállt és erősebben a labda, mégsem sikerült az zöldmezes játékoshoz találjon. Megint egy dunaújvárosi bedobás, most a másik oldalon egyedül érkező 10-es számú Polánszky Ferenc kapta a labdát. Polánszky azonban egy kicsit talán meg is lepődött, hogy ilyen biztosan törhet kapura. Nem volt ez azonban olyan nagy helyzet. Egy picit tehát most ismét a budapestiek lassú indítását látjuk, és ebben a percben a bíró lefújja a torna döntőinek első félidőjét. 0-0 tehát az Ászlók döntő első félidője után az eredmény a HSC és a Dunaújvárosi Pap György csapatai között. Nem úgy van kongató, hogy 0-0 tehát az eredmény az Ászló kupa döntőjén a budapesti HSC és a Dunaújvárosi Pap György ESE mérkőzésén. Az első félidőben különösebben nagy helyzet nem alakult ki. A csapatok inkább középen erőltették a támadásokat, vagy hosszabb bedobásokkal kísérleteztek. Nem nagyon kombináltak most már a torna vége felé. Stein Péter, a budapestiek kapusa gurította ki a labdát. Elől a két budapesti csatár nagyon gyakran változtatja a helyét, és igyekszik zavarba hozni a dunaújvárosiak védelmét. Ők azonban szorosan követik őket. Nem nagyon sikerül elszakadni a szigorú hátvédektől. Evele Imre
a szokásos bedobó, és egy helyzet teremtődött most a budapestiek kapuja előtt, nem nagyon sikerült ráfordulni a labdára Balogh Istvánnak, így aztán szöglet következik, amelyet tehát Balogh fog elvégezni. Középen beszáguldoznak a kapu elé, Balogh azonban visszagurít hátvédtársához, Evele, ő elvállal egy távoli lövést, szabadrúgás, 13-as számú Tamás István egy ígéretes helyzetben kapura tört volna, őt azonban Nagy Attila szabálytalan eszközökkel visszatartotta, jól vette észre a bíró ezt a helyzetet. Weber György a labda mögött, ő is elsütötte, nem talált azonban a labda utat a szoros sorfalban. Egy hosszú előreívelés, és Szemenyei József, a Dunaújvárosiak kapusa, ismét a labda birtokosa. Polanski jól veszi észre a jobb szélen előretölő Evelét, Evele azonban nem tudja lekezelni a magasan pattogó labdát. Ígéretes támadásnak indult, és Evele egy kicsit vitatkozik is a budapesti játékossal, végül is a piros-fekete csíkos HSC végezhette el a bedobást, ők inkább most laposabban játszanak, laposabban gurigáznak a jobb szélen. Polanski akadályozta meg a támadásukat, most egy bedobás a Dunaújvárosiak kapujának előterében, egy kicsit kemény küzdelem alakult ki ott a kapu előterében, és egyre közelebb a Dunaújvárosiak kapujához. Nagy a mozgás ott a kapu előterében, egy hosszú bedobás, egy szép fejes, ami azonban a kapu fölé száll. Klatorcai meg is tapsolja egy kicsit magát, a budapestiek középpályása. Nagyon jól helyezkedett. A nézők között többségben vannak a budapestiek szurkolói, ők egy kicsit hangosabban bíztatják a HSC-t. Most nagyon-nagyon készülődött lövésre Balogh Csaba, a Dunaújvárosiak középpályása, megelőzték őt azonban. Itt a kispályán nem nagyon van idő, nagyon-nagyon sok idő a helyezkedésre, gondolkodásra, hiszen a gyors játékosok rendre megelőzik egymást, főképp azokat, akik egy kicsit lassabban koncentrálnak. Jeleskedik ebben a budapestiek 5-ös számú játékosa, Kékesi Attila, aki borzasztó gyors játékos. Most is ő szerelte a kissé körülményesen szőtt Dunaújvárosi támadást. Hárman vigyáztak ott a Dunaújvárosiak 4-es számú csatárára, Balogh Istvánra, szerelték is őt, egy hosszú előreadás, visszafejelik azonban a labdát. Hangosan figyelmezteti játékostársait Stein Péter, a budapestiek kapusa, és a 2-es számú Weber Györgyöt választja. Weber egy ígéretes támadást indított volna, őt elcsipi azonban a labdát. A 10-es számú Dunaújvárosi játékos Polanski Ferenc, és mintegy 15 méterről borzasztó erős lövést eresztett meg, amely azonban néhány centiméterrel elkerülte a budapesti kapu jobb alsó sarkát. Kísértetiesen hasonlított ez a helyzet az első félidőben egy hasonló másik alakításhoz, amikor szinte ugyanerről a helyről a budapestiek lőtek néhány centiméterrel mellé. Most a Dunaújvárosi támadás a bal oldalon. Játékosuk azonban ahelyett, hogy középre ívelt vagy lőtt volna, kapura próbált rúgni, és sajnos ő sem találta el jól a labdát, így ez magasan a kapu fölé szállt. Stein Péter, a HSC kapusa hozza játékba a labdát. Nagyon szorosan fedezik a budapesti csatárokat, és Szemenyei József csípi el. Pontatlanul indított a bal oldalon, nem nagyon figyeltek játékos társai, egy kicsit vitatkoznak is a Dunaújvárosiak. Felesleges a kapkodás, kiállt hátra a Dunaújvárosi csatár. Ismét egy kemény küzdelem a Dunaújvárosiak kapujának előterében, és Szemenyei
Most már higgadtabban, nyugodtabban, egy kicsit szót is fogadott, úgy tűnik a játékos társaknak, és kevésbé kapkod, kevésbé siet. A küzdelem egyre élesebb lesz, hiszen nem esett még gól az Zászlókupa döntőjében, 0-0 találkozó. Középen egy aránylag jó helyzet alakul ki, jól helyezkedik a jobb szélen a 9-es számú játékos, aki el is süti a labdát, ismét egy hatalmas lövés a budapesti kapura. A második azonban már nem jutott el a kapuig, az oldalvonalon túlrapattan. Tehát most a közeli helyzetek kialakítása helyett inkább távoli lövésekkel próbálkoznak a játékosok. Most egy picit megcsúszott a dunaújvárosiak bal szélsője, és a megcsúszás következtében a lövése is pontatlanra sikerült. Öt perc telt el tehát a második félidőből az Zászlókupa döntőjében, és még mindig nem esett gól. Bár most már egyre közelebb jutnak a játékosok a kapuhoz, és a labdák is egyre veszélyesebbek. Most egyre magabiztosabban játszanak a dunaújvárosiak, bár ebben a percben most a 6-os számú budapesti játékos Balogh Csaba tört ki, a jobb szélen tart, amikor őt nagyon határozottan szereli Evele Imre. Szögletre. Nagyon ígéretesen indult a támadás, hiszen létszámfölényben voltak a budapestiek. Nem veszítették el azonban még összes erőtartalékukat a dunaújvárosiak, és ezért sikerült visszaérkezniük. Túl hosszúra sikerült ismét Szemenyei kidobása, korholják is éppen ezért őt a játékostársak, hiszen alig-alig értek fel a csatárok az ellenfél kapuja elé. Kékesinél a labda, jobb szélre továbbít, Nagy Attilához. Ő vissza Weberhez. Weber a bal szélen kitörő 13-as számú játékoshoz, Tamás Istvánhoz továbbított, Tamást azonban megelőzte Polánszky. Weber kezében a labda. 3 budapesti csatár is a dunaújvárosiak előterében egy kicsit ellopózik, elszakadt társától a 3-as számú Stefanovics István, egyedül hagyták, ő azonban nem tudta lekezelni a labdát, és az elhagyta a játékteret. Most megint nagyon magasan pattog a labda. Az ilyen helyzetek általában nem szoktak sikerülni, hiszen nagyon sok játékos tömörül egy ilyen hosszan előreívelt labda alá. Most már a reflexek is picit tompulnak a sok mérkőzéssel a lábban, és bizony a továbbítások, az átadások is kissé pontatlanok. A közönség nyugtatja a játékosokat, ők azonban kicsit idegesek már, hiszen még mindig nem született gól az Zászlókupa döntőjén. Ismét egy pontatlan előreadás, Evelénél a labda, bal szélre továbbít, és ő sem találja meg a társát a bal szélen előretörő Balogh Csaba személyében. Budapesti bedobás tehát. Stein a labdával, majd Weber. Most már az utolsó erőtartalékokat mozgósítanák a játékosok, hiszen a második félidőből nem sok van hátra, amikor nem született még gól a budapestiek és a dunaújvárosiak találkozóján. Balogh küldte kapu mellé a labdát, kissé céltalanul, hiszen nem nagyon érkeztek társak a támadáshoz. Weber hosszú előreívelés Kékesihez, őt azonban nagyon jól szerelte a dunaújvárosi hátvéd. Jobb szélen tör előre, a játékostárs nem veszi észre őt azonban Balogh István. Szét is tárja a kezét Polánszky Ferenc. Szerette volna, hogyha észreveszik és labdát kap, hiszen nem nagyon vették őt észre a budapesti piros-fekete csíkos játékosok. Most Polánszkynál a labda, nem tudja azonban lekezelni. Nagyon szépen elmegy mellette a 13-as számú Tamás István. Tamást azonban becsúszva, látványosan és határozottan szereli Polánszky. Polánszky elhúzza jobb szélen, egyedül találja játékostársát, Balogot. Balogh ellövi a labdát, kipattan a kapufáról. Ismét a dunaújvárosiak kezében óriási helyzetek a budapestiek kapuja előtt, nem sikerül azonban gólt szerezniük a dunaújvárosiaknak.
Hárman is voltak ott a dunaújvárosi csatárok közül, és létszámfölényt harcoltak ki. A kapufa és a kapus együttes erővel mentett azonban. Dunaújvárosi támadás kibontakozóban, Evele a jobb szélen visszapasszol. Polánszky. Ismét a jobb szélen üresen két dunaújvárosi játékos, most azonban jobban figyelnek már a budapestiek, Weber és Kékesi jobban összpontosítanak. Evele óriási bedobása a kapu elé. Megfogják azonban a 6-os számú Balogh Csaba mezét, így ő aztán egy kicsi elkedvetlenedik, talán a bírói sípszóra vár, minden esetre nem ugrik fel a labdáért, így oda a helyzet. Most Balognál a labda tehát, kicsi nagyobb kedvel tör előre, a bal szélen egyedül a 4-es számú játékostárs, Balogh éppen a vonalon. Nem is nagyon reklamálnak sem a dunaújvárosiak, sem a budapestiek. Szabadrúgás következik tehát. A dunaújvárosiak végezhetik el, és a 10-es számú Polánszky, a 4-es számú Balogh István készülődik ott, de Evele Imre is társai között, de úgy tűnik, hogy Polánszky fogja elvégezni. Polánszky tehát a labda mögött. Nagy a helyezkedés a kapu előterében, néhány lövőcsel, próbálkoznak pozíciót találni, egy nagyon jól eltalált labda, és a bal felső sarok helyett egy kissé a külső hálót találja el. Ez a pompás és erős lövés. Jól helyezkedett a 9-es számú Nagy Attila itt a jobb szélen, üresen is találta őt Polánszky labdája. Most a budapestiek törnek ki, és Szemenyei csak fejjel tud menteni. Stefanovics fog bedobni. Bár Stefanovics nagyon jó erőben van, nagyon jó felépítésű hóri-horgas játékos, kissé csodálkozom, hogy nem ő az, aki ott a kapu előtti birkózásból kiveszi a részét, hiszen a könnyebb testsúlyú Tamás Istvánt például könnyedén arrébb taszigálják és fellökik az erősebb dunaújvárosi védők. Most egy baloldali dunaújvárosi támadás. Balogh tört előre a baloldalon, aztán végül is Balogh dobhat be. Sűrűsödnek tehát az események, és egyre forróbb a hangulat itt az Ászló kupa döntőjén, még akkor is, ha most egy kicsit levegőt vesznek a játékosok. Alig-alig van tehát már idő, tiszta játékidő, mint egy 2 perc van hátra a találkozóból. 0-0 az állás. Ez a labda célt tévesztett, hiába húzódott előre. Nagy Attila, a dunaújvárosiak hátvédje, túl magasan szállt előre a labda. Néhány támadásra van már csak ideje mind a két csapatnak, így nagyon igyekszenek meggondolni, igyekeznek végig gondolni, hogy hol is, miképpen is törjenek ki, miképpen járjanak túl az ellenfél eszén. Mintegy 1 perc van már csak hátra, most tehát nagyon vigyáznak a védők. Bár Polánszky mellett most sikerült menni a budapesti játékosnak, és egy ellentámadás, ismét egy dunaújvárosi lövés, amely azonban már pontatlan volt, ki tudja hányadszor. Nem nagyon sikerül most már összpontosítani, koncentrálni a játékosoknak, hiszen látszik rajtuk az óriási fáradtság, a nagy-nagy küzdelmek utáni megtörtség. És mindegyik csapat talán most már inkább az eredmény tartására törekszik, arra, hogy ha másképp nem, 7 méteresekkel megszerezzék az Ászló kupa döntőjében a győzelmet. Nagyon szorosan fogják a hátvédek a támadókat. Vége tehát az Ászló kupa döntőjének, ahol 0-0 arányban végzett a HSC és a Dunaújváros. 7-es rúgások következnek tehát, így fog eldőlni az Ászló kupa sorsa.
budapestiek kezdik a 7-es rúgásokat, a 2-es számú Weber György fut a labdának, és Szemenyei testéről az kipattan. Weber rosszul helyezte a labdát, a kapu közepébe tartó labdát Szemenyei könnyedén hárította. Most a dunaújvárosi Polánszky Ferenc következik. Stein Péter, a HSC kapusa, próbálja az előbbihez hasonló módon kivédeni a lövést. Polánszky fut neki tehát a labdának, egy erős lövést, és Stein kinyomja a labdát. Egyik csapatnak sem sikerült tehát gólt szereznie, sem a mérkőzésen, sem az első büntetők után. Következik a második sorozat, amikor a budapestiek részéről Kékesi Attila fog lőni. Kékesi tehát mellé bombáz. Szemenyei úgy látszik megbabonázta a budapesti játékosokat. A dunaújvárosiak részéről Evele Imre következik. Evele tehát, ő is mellé nyomja a labdát. Nem tudnak tehát összpontosítani a játékosok most itt a döntőben, a döntő után sem. 4 büntető után még nem született gól. Tamás István, a HSC játékosa fog most lőni. Tamás betalál. Az első 7 méteresből szerzett góllal, tehát 1-0 arányban a budapesti HSC vezet. Balogh Csaba tehát a labda mögött a dunaújvárosiak játékosa. És ő betalál. Tehát itt a harmadik sorozat már sikeresen végződött, mind a két részről kapuba találtak a játékosok. A 3 büntető után, a 3-3 büntető után, tehát 1-1 az állás, és most egyenként fognak lőni a játékosok. A budapestiek részéről most Stein Péter kapus fog 7-est elvégezni. Stein lő, és éppen hogy begurul a labda a bal alsó sarokba, Szemenyei bosszankodik is miatta, hiszen jobb lábával majdnem kitolta a lövést. És most a 9-es számú dunaújvárosi Nagy Attila következik. Nagy Attila, ha kihagyja, akkor a budapestiek nyerik az Ászok kupát. Nagy készülődik tehát, Stein is bűvöli a labdát, az ellenfél játékosát. Nagy Attila kicsit lelassít, ellövi, és kifogja a kapus Stein Péter, így a mérkőzést és az Ászok kupát és a budapesti HSC csapata nyeri. Látványosan, hangosan, óriási ünnepléssel köszönik meg a közönségnek, egymásnak és mindenkinek a győzelmet. Gratulálunk tehát a budapestiek. A 6. Ászok kupát tehát Budapestre viszik, a HSC gárdája nyerte a tornát. Gratulálok! Itt van kezében! Gratulálok, Hoffi! Nézd a bajnokságot! Jó elrúgtál! Jobb lábot! Neked is jó volt, majd a tiszta. Gratulálok!